Na szóval, 10 perced van az előző feladat megoldására, vagy felrobban a fejed. A játék indul. Kussolsz, én szabom ki a szabályokat. Most indul. Van. Igen, ezelőtt egy perccel. Ezelőtt egy perccel indult. Szóval már csak 9 percet van hátra. Hol a cigány? Hol a cigány? Mondd, hogy elrabolták. Hogyha megoldod a feladatot, visszakapod az Ildit. Elraboltam, és egy pincében tartom fogva. Szöges láncot csavartam a vádliára. Nem akarod megmenteni? Nem. Nem értelek, beszél hangosabban. De ha gondolod, a hangszálaidat is kitépheted. Van még 6 perced. Nem azért csinálom, hogy félj. Nem, ezelőtt 6 perccel indult, már csak 4 perced van. Vagy meghalok. Ha nem csinálom meg a feladatot, a szöges drótok elvágják Ildinek a vádliát, és megfullad. Ja! Ildi, kapnék levegőt? Ez az Ildi volt. Már nagyon fáj neki. Jaj, méregettük újra. Hát, figyelj. Még van 2 perced. Mondjad. És hogyha nem csinálod meg, felrobban a fejed. Nem vállalod be. Hát meg felrobban a fejed, bassz meg. Azért. Nem vagyok ideges, csak már 1 percet van hátra. És nem akarom, hogy felrobbanjon a fejed. Jól van. Már csak 30 másodperc. Kussolsz, én írom a szabályokat. Robi Tyuszin, bazd meg! Ja? Mikor? Hát röpjének mi? Hát van ilyen. Na, szóval, akkor bemutassalak a faszomnak. Jóba lennétek szerintem. Hova? Jó. Nem magadról beszélj már, légy szíves. Megszólaltad, oda lejárt az időd! Meg fogsz halni, bazd meg! Nem most fogsz meghalni, te gyökér. És én is. Meg az Ildi is meg fog halni. Jó, de azt nem mondtam hányszor 10 perc. Szóval bármelyik percben meghalhatsz. De, ha végrehajtod a feladatot, tovább fogsz élni. Hát nem mondta, hogy mikor halsz meg. Hát de igen, de nem mondta, hogy melyik 10 perc. Van egy csomó 10 perc egy órában. Hát hol van? Nem, 10 perc. Csak nem mondom meg, hogy melyik 10 percben fogsz meghalni. Szóval, csináld meg a feladatot, vagy felrobban a fejed. Halljon már meg. Azt üzenik, hogy halljál már meg. A Lilla. A Lilla üzente. Lilla. Na szóval, Meghaltam. az Ildi már meghalt. Elvágta az ütőerét a lánc. A vádlián. Amúgy hello, élet. Na. Az nem ő volt, az a Lilla volt. Köszönj neki, Lilla. Szia, Máté. Látod, ez a Lilla volt. Őt is túlszul ejtettem. Hulláskocsi. Jöttek az Ildi. Jöttek az Ildi. Ott egy hulláskocsi.
Hát mert érted mennek? Elküldtem, csak nem tudom mennyi idő, mire odaér. Szó. Figyelek a kuncsakjaimra. Ám már lassan berekezek, szóval lerakom. Kellemes halált.